Megbeszéljük. Bolgár György és a hallgatók műsor. A műsor telefonszámai 061-387-84-52 és 061-387-84-53. A hallgatók mai beszélgető társa. Vési János. És itt van velünk Juhász Péter, az Együtt PM társelnöke. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok én is mindenkinek! Én is köszönöm, hogy kivárta a sorát, csak itt volt egy kis helyben elintézendő ügyünk a frekvenciákkal. Igen. Na de ez azért is fontos, hogy legyen a Klubrádiónak frekvenciája, hogy például be tudjunk számolni az ellenzéki tüntetésekről, vagy ezek készülődéséről, mert úgy hallom, hogy a közmédia még mindig tartja magát ahhoz, hogy ezt nem lehet társadalmi célú hirdetésként feladni. Hát igen, én is így tudom. Tehát, hogy érdekes, hogy a magyarországi közszolgáltatást végző intézmények közül van, amelyik egyébként a kormánypártnak gyakorlatilag ingyen bármit megtesz, tőlünk pedig még a mentők mondjuk azért is, hogy az egészségügyi biztosítást garantálják, még ezért is pénzt akarnak kérni. Tehát, hogy elég vicces a helyzet ma az országban. Hát, és akkor még finoman fogalmaztunk. Akkor mondjuk el először azokat az alapinformációkat, amik azoknak szól, akik el akarnak menni erre a tüntetésre, mikor, hol, mi várható. Igen. Tehát nyilván október 23-án 2 órakor fogunk találkozni. Hát ugye Magyarországon már nem csak szabad sajtó nincs, hanem szabad sajtó útja sincsen mostanában a belvárosban, tehát a Műegyetemre akarton lesz a találkozó, ott lesz az összeellenzéki demonstráció, 7 párt részvételével zajlik majd, ezeket most, ha megengedi, nem sorolom fel egyesével, minden olyan párt, amelyik valamely más párt, már részt vett közjogi egyeztetésen, vagy ilyesmin, ezek ott lesznek. Mindenki egyenlő időben és egyenlő mértékben szólal fel, tehát mindenki 5 percet fog beszélni, ez egy közös megállapodás a pártokkal. Nagyjából ennyi, ami az alapprogram. Tehát 2-kor Budapest, Műegyetem, rakpart. Így, pontosan. Sok ember lesz? Mire számít? Sok. Én több 10 000 ember számítok szokás szerint. Mert hogy közben nyilván nem ugyanazok akarnak mind a kettőre menni, de Orbán Viktor is beszél, és oda még egy szép, hogy szokták mondani, békemenet is vonul. Hát igen, ezt már megszoktuk, úgymond, ahogy diktatúrákban szokás, úgy a kormánypárti tüntetések sem maradhatnak el ma már Magyarországon a Fidesz hatalma óta. Tehát, hogy ez egy velejárója ma már a szintén a nemzeti ünnepeknek. Ugye az ellenzéki október 23-i megemlékezés az azért is nagyon fontos, mert nyilván nagyon sokan azt figyelik, hogy mennyire demonstrálják az itt részvevő ellenzéki erők, hogy ők együtt közösen akarnak valamit csinálni, mert azért mondanak ilyet, de állandóan belefutnak mindenféle belharcokba, gyomrosokba. Igen, hát ennek pont az a célja ennek az október 23-i napnak, hogy ezektől úgymond belharcoktól egy kicsit mentessé tegyük magát az ellenzéket. Legalább egy napra ezen a nemzeti ünnepen mondjuk ki azt, hogy van közös célunk, Orbán Viktor leváltása a Fidesz hatalmának elkergetése, vagy a Fidesz elkergetése hatalomból. Ez egy olyan közös cél, amiért hajlandóak vagyunk egy színpadra állni, még ha minden napokban egyébként vannak nézeteltérések, még ha máshonnan is jövünk, vagy másképp képzeljük az Orbán kormány leváltások utáni időszakot, de az biztos, hogy a demokráciát akarunk építeni Magyarországon, ennek legfőbb akadálya ma Orbán Viktor és az ő kormánya. Azt mondta, hogy ha legalább egy napra jöjjön össze, de én szerintem ha legalább egy napra össze is jön, akkor ezzel sokra nem megyünk, mert szerde után ott a csütörtök péntek, és ha tovább egymással boxolnak, akkor ez az egy nap nagyon gyorsan feledésbe fog menni. Igen, én akkor tovább mennék, tehát nem csak az 1-2 nappal tovább, hanem még azért van fél év a választásokig. Nyilván nagyon sok minden addig még változni fog. Én azt gondolom, hogy attól még az fontos, hogy fél évvel a választások előtt mondja ki az ellenzék, hogy ez közös cél Orbán Viktor elküldése. Ugye voltak olyan magyarázatai is annak, hogy ilyen sokan, vagy relatíve sokan szólalhatnak föl, hogy Gyurcsány Ferencet el kell dugni a színpadon. Tehát, hogy ne, hát hogy róla azért közismert, hogy ha vannak gyengé is, de hát szónoknak szó, nagy szónok, jó szónok. Szóval, hogy ne legyen olyan feltűnő, egy legyen a sok közül. Igen, én nem gondolom, hogyha bárki is így állna ez a kérdéshez, amit említett, akkor egyszerűen nem szerveződött volna meg ez a demonstráció. Tehát nem ez a cél. Az a cél, hogy mindenki teret kapjon, egyforma mértékben lehet, erről is szól a pártok közti megállapodás, tehát ez a cél, hogy mindenki egyformán el tudja mondani a választóinak a saját politikai üzenetét, és ez fog megvalósulni október 23-án. Hát ráadásul szerintem nem úgy lesz, hogy lesz ott egy kis mesterházis választó, egy kis bajnais választó, egy kis gyurcsányos választó, egy kis Ungár Klárás választó, hanem közösen kell választónak lenni.
Így, hiszen pontosan. Csak közösen lehet bármit is egyáltalán. Hát ezt, ahogy mondani szoktuk, ugye itt a jelenlegi választási rendszerből az következik, és ez egy kötelező kör az ellenzék számára, két szavazata lesz mindenkinek, ugye egyszer az egyéni jelöltre, másrészt a pártlistára, az egyéni jelölt leadott szavazattal el lehet küldeni Orbán Viktort a rendszerből, az a cél, hogy itt egy darab jelölt álljon szembe a Fidesz jelöltjével szemben, minden egyes választókerületben, a második szavazattal, a pártlistára adott szavazattal pedig kiválaszthatja az adott szavazó, hogy kit szeretne az ország következő miniszterelnökének. Erre kell tudni felkészülni az ellenzéknek, azt gondolom. Lesz a résztvevők a szónokokról egy ilyen közös csoportkép, amikor ott majd feltűnően és demonstratív egymás hátát lapogatják a színpadon? Hát nem gondolom. Hozzáteszem halkan, hogy én most érkezem meg vissza az irodába, egy fél óra múlva elkezdődik megint csak minden párt részvételével az utolsó összefésülése a programnak. Tehát itt fogunk mindent véglegesíteni, tehát még ilyen apróságokkal, úgymond, vagy a részletekkel igazából ma estére leszünk biztosak, úgymond. Legalább csak az én szerkesztői gondolkodásom mondja azt, hogy na az egy címlapkép lenne, ott állna együtt Bajnai, Mesterházi, Gyurcsány, Kunce, Ungár Klára, biztos valakit kihagytam, akkor elnézést, és ott fognák valahogy egymás kezét, vagy. Szóval, hogy lehetne látni, hogy ők ott úgy együtt vannak, és ennek hát az ügyes kampányszervezők nyilván meg tudják a formáját is teremteni. Igen, felvetődött ez már egyébként az első egyeztetésen, és nem látszik erre vonatkozó szándék, hogy ki nem bírja a másik szagát. Ki nem bírja a másik szagát. Nem is erről szó, nem konkrétan egy-egy párt, hiszen nem is tudnék kiemelni, hogy ki az, aki ezt nem szeretné. Mondom, felvetődött maga a kérdés egyáltalán, hogy legyen ilyen, és gyakorlatilag konszenzusra abban maradtunk, hogy erre most nincsen szükség, tehát nem erről szól ez a demonstráció. Ez nem az úgynevezett, már megkötetett együttműködések kibővítése, hanem egy közös célért való közös demonstrálás. Tehát pedig lehet, hogy jót tenne, és hát láthatóan itt ilyen nagy képi verseny is van, hogy megfogják a figyelmét a közönségnek, hogyha, mert majd biztos mindenki nagyon okosakat mond, mint sok ember sok okosat mond, a kép az sokkal jobban megmaradna az emberek fejében, ha azt látnák, hogy igen, itt vannak politikusok, akik együtt azért a szép célért, amiről egyébként beszélnek, képesek tenni valamit. Egy ilyen kép ezt sugalná magafajta egyszerű szerkesztőknek és választópolgároknak. Világos, ez tiszta sor, és ezzel mi is tisztában vagyunk, hogy a képekkel is kell tudni versenyezni. Van ilyen szándék is, hogy előállhasson olyan kép, ami reprezentálja azt, vagy megmutatja azt, hogy milyen eszközzel győzhető le Orbán Viktor. Most hadd előjem le a poénját, úgymond ennek a rendezvénynek, tehát lesz ilyen performance, úgymond, ami arról szól, hogy mondjam, közösen milyen teendőink vannak, illetve mi az a szerkezet, amivel el tudjuk őket kergetni. Tehát akkor október 23-án délután 2-kor Budapesten a Műegyetem rakparton. Így, pontosan. És várunk mindenkit tényleg nagy szeretettel, és hát gondolom, hogy nagyon fontos is most a jelenlét már mindenki számára, akárkire szavaz egyébként majd a választásokon. Köszönöm szépen Juhász Péternek, az Együtt PMT-selékének. Köszönöm, viszontlátásra.